van, Nüzi? Ez a nyúl, ez teljesen hippa. Apa! Hát a gazdája is csinál. Várj, kom, film ezt a dorkát. Dorka, nézd mi van. Dorka. Vettél neki szénát? Igen. Szalmát kellett Jól, Dorka, nem. Hogy szénát vettél, vagy szalmát? Nézd, Dorka, Nüszi, ez finom. De nem eltetted most le. Nem. És ez a nap utolsója. De Dorka. Jaj, de finom volt. Ez a nyúl, ez kerge. Ez mászik rajtam, most nemrég megnyalogatta az orromat, és Dorka nincsen több. És akkor pedig megnyalogatta az orrom, és itt is nyalogatta, és itt a szemüvegemnél itt is nyalogatta, mert szeret engem. Meg ez az új szemüveged, mi? Az új szemüvegemet is szereti. Meg így harabdál, de nem úgy, hogy fájjon, hanem csak ilyen, nézd, így. És ez a nyúlnak a szeretetét mutat. Mi van, Lucy? Megmutattam, milyen hosszú, olyan vagy, mint egy hotdog. Hotdog. Dorka, gyere, nagyanyádhoz. Gyere ide. Na, Kadicám, tanuljál, mert mindjárt megyünk trombitálni, vagy mi szaxofonozni. Gyere ide. És pénteken meg dogamat, jó? Dorka, menjél oda. Nem hozzá. De nézd, ez szeret engem ez a nyúl. Téged is szeret, csak engem is szeret. És most Halló? nem menné a hajam. Nagymamához, gyere ide, nagymamához. Nem megyek a nagymamához. Anya adott nekem kutyot. Na, tanuljál, Kadicám. Ez az. Dorka, nézd. Sveriges huvudstad, det är Stockholm. Nézd, most nyalogatja az orrom. Ez az igazi puszi. Ugye filmezted? Igen. Ugye kamerával? De szeretlek. Én is adok neked viszonzó puszi. Viszonzó puszi. Ezzel imitálom a... Dorka, most itt is megpuszil. Na. Jó van. Papa.